Mielőtt elkezdenénk, lenne hozzátok egy apró kérésem. Szeretném elérni az 1000 feliratkozót, ami egy hatalmas mérföldkő lenne számomra. Kérlek, kattintsatok a feliratkozás gombra. Nektek ez csak egyetlen kattintás, de nekem óriási motivációt jelent, hogy továbbra is készítsem nektek az új videókat. Szívből köszönöm mindenkinek. Mindenki szörnyetegnek tartotta azt a férfit, aki megláncolta ezt a kutyát egy hóviharban, amíg rá nem jöttek, mit tett ezután. Az az éjszakai vihar arra hivatott, hogy megöljön mindent, ami kint maradt. Amikor Calvin Brooks egy anyakutyát talált egy lefagyott oszlophoz láncolva, újszülött kölykeit pedig hó temette el, csak dühöt érzett. Az a fajta düh, ami akkor jön, amikor azt hiszed, hogy tiszta kegyetlenséget láttál. De napokkal később egy elfelejtett telefon és egy soha el nem küldött üzenet arra kényszerítette, hogy szembenézzen egy sokkal fájdalmasabb igazsággal. Mert néha azokat az embereket ítéljük el a leggyorsabban, akik mindent feláldoztak és egyedül mentek bele a viharba. A vihar gyorsabban jött le a fennsíkról, mint ahogy az előrejelzés ígérte. Calvin Brooks vette észre először abban, ahogy a szél irányt váltott, éles, türelmetlen, havat szállító helyett jeget hozott. A felette lévő turbinák nyögtek, ahogy hatalmas lapátjaik átszállték a sűrűsödő levegőt. Vörös figyelmeztető lámpáik távoli szívverésként villogtak a növekvő fehérségben. Megnézte az óráját, a homlokát ráncolta, és feljebb húzta a gallériát a nyaka körül. 63 tél tanította meg Calvint arra, hogy úgy olvassa az időjárást, ahogy más emberek az arcokat. Ez a tél nem csak átvonulóban volt, hanem letelepedett. Merev, gyakorlott mozdulatokkal fejezte be az ellenőrzést. Kesztyűs kezei szigetelés ellenére is zsibbadtak. A kabinjához vezető bekötőút már eltűnt az új hóbuckák alatt. Ha most indulna, még sötétedés előtt otthon lenne. Ha nem, nos, Wyoming telei soha nem bocsátottak meg a tétovázásnak. Calvin a teherautója felé fordult, csizmája ropogott a fagyott kavicson, amikor meghallotta. Először azt hitte, a szél az, ami egy laza panelen keresztül próbál bejutni a toronyban. Egy vékony remegő hang, amit szinte azonnal elnyelt a vihar. Még egy lépést tett. A hang újra megszólalt, ezúttal élesebben. Nem mechanikus, nem fém, élő. Calvin megállt. A szél körülötte üvöltött, csípte az arcát, megrázta a felette lévő turbina acélcsontjait. Olyan sokáig állt mozdulatlanul, hogy a hang újra átvágott. Alacsony, törött, kétségbe esett. Egy kiáltás, ami alig kapaszkodott a rétezésbe. A vihar széttépte, mielőtt teljesen kialakulhatott volna. A francba, mormolta, bár nem volt biztos abban, hogy a viharra vagy magára gondolta. A fehér kiterjedést pásztázta a bekötőút túloldalán. A látási viszonyok talán 30 lábra csökkentek. A világ két színre redukálódott, fehérre és a túlélés tompa szürkéjére. Bármi is adta azt a hangot, nem az úton volt. Valahol odakint volt a turbinákon túl, ahol a föld lejtett a nyílt semmibe. Calvin jobban tudta. Éveket töltött azzal, hogy megtanulta elhagyni azokat a dolgokat, amiket nem tudott megjavítani. Miután a felesége meghalt, ezt a leckét keményen megtanulta. Egyes veszteségek csak akkor üresítenek ki, ha elég sokáig maradsz, hogy megnézd, ahogy megtörténnek. Az életét úgy építette fel, hogy elment, mielőtt a kár bele tudott volna harapni. De a hang újra megszólalt. Ezúttal közelebb. Calvin káromkodott a lélegzetébe, és visszament a vihar felé. Elővette a zseblámpát a teherautójából, bár tudta, hogy a fénye alig lesz több, mint egy javaslat ebben az időjárásban. Minden lépés az úttól távolodva olyan volt, mintha az ész széléről lépett volna le. A szél azonnal rátört, mohón, mintha sértődött volna a döntése miatt. Rendben, mondta senkinek. A hangját azonnal elragadta, ahogy elhagyta a száját. Jövök. A hó gyorsan mélyült, bokáig, majd a vádliáig nyelte el a csizmáját. A lélegzete égett befelé és kifelé, a hideg nyersen dörzsölte a tüdejét. A zseblámpát ide-oda söpörte, semmit sem fogott meg, csak forgó fehérséget és a fagyott fűcsomók alkalmi sötét árnyékát. Aztán meglátta. Egy alak, ami alacsonyan kuporgott a földhöz simulva, az egyik régi villanyoszlop mellett, amit évtizedekkel korábban hagytak ott a föld felmérésekor. A fénysugár remegett, majd megállapodott, és Calvin gyomra összerándult. Ez egy kutya volt. Nem, több annál. Az állat szorosan hozzászorult az oszlop tövéhez, teste természetellenesen össze volt görnyedve,
bordái átlátszottak a jéggel összetapadt bundán. Egy vastag fémlánc futott a nyakától az oszlopig, fehéren berakódva fagyott lélegzettel és hóval. Alatta, szinte láthatatlanul a földhöz képest, 3 apró alak volt, alig mozgott. Kicsi testük remegett az utolsó melegség maradékokkal, amiük maradt. Ó, nem, suttogta Kelvin közelebb lépve. A kutya gyengén felemelte a fejét, a szemei elkapta a zseblámpa fényét, és félelemmel, majd dühvel villantak fel. Megpróbált felállni, nem sikerült, és egy alacsony, törött morgást engedett ki, ami több ösztönt hordozott, mint erőt. A teste éppen annyira mozdult meg, hogy eltakarja az alatta lévő kis életeket. Kelvin legugolt a térdében lévő fájdalom ellenére, szíve most hevesebben dobogott, mint amikor korábban felmászott a turbinán. Tisztán látta a láncot, vastag szemek harapóztak a nyaka körüli szőrbe. A fém szorosan meg volt húzva, mintha addig küzdött volna ellene, amíg már nem maradt semmi, amivel küzdhetne. Valaki ezt tette. Valaki megláncolt egy szoptató kutyát egy oszlophoz, és elsétált, ahogy egy hóvihar közeledett. Hőhullám söpört végig Kelvin mellkasán, olyan hirtelen és hevesen, hogy majdnem megszédült. A harag éles és azonnali, pengeszerűen vágott át a idegen. Látott már elhanyagolást, látott már kegyetlenséget, de ez szándékos volt. Szegény kislány, mondta. A hangja durva volt, nem volt biztos abban, hogy a szavak őt nyugtatják-e, vagy magát tartóztatják-e. A kölykök gyengén mocorogtak, egyikük olyan halvány hangot adott ki, hogy alig volt panasz. Kelvin álla megfeszült, a lánchoz nyúlt, érezte a jéggel hegesztett szemeket, és gyomorforgató tisztasággal döbbent rá, hogyha csak 1 órával később érkezik, már nem lett volna mit megmenteni. A kutya újra morgott, inkább szokásból, mint fenyegetésből most. Teste annyira remegett a kimerültségtől, mint a hidegtől. Minden rendben, mondta Kelvin, bár semmi sem volt rendben. Megfogtalak, esküszöm. A szél hangosabban sikított, mint ha kigúnyolná, mintha merészelné őt megpróbálni. És ahogy Kelvin Brooks a késéért nyúlt az övén, a hóban térdelve egy megláncolt anya és fagyos kölykei mellett, egy gondolat égett át az elméjén abszolút bizonyossággal. Aki itt hagyott, nem érdemel megbocsátást. A gondolat Kelvin Brooks elméjében visszhangzott, ahogy kesztyűs ujjait a fagyott lánc köré tekert. Nehezebb volt, mint várta, a fém merev és engedetlen volt, mintha maga a vihar magának követelte volna. Egyszer, majd újra meghúzta, tesztelve, érezve az ellenállást, ami egyenesen felment a karján és a vállába. A kutya megremegett, morgása megemelkedett, a pánik röviden felvillant a szemében, mielőtt a kimerültség visszahúzta volna. Nyugalom, mondta Kelvin, hangját alacsonyan tartva. Nem fogok bántani. A szél erőszakosan és türelmetlenül kergetőzött körülöttük, jégtüket hajtva az arcába. A hó bepakolódott a kabátja varrásaiba, rövid ideig megolvadt bőrén, mielőtt hideggé és nehézzé vált volna. Megváltoztatta a testtartását, az egyik térdét a buckába fúrta, és közelebb hajolt, saját testével védve a kutya testét a vihar legrosszabb részétől. Közelről a kár elkerülhetetlen volt. A nyaka körüli szőre elvékonyodott, sötéten összetapadt, ahol a lánc felhorzsolta. Minden lélegzetvétele a bordáin keresztül rázkódott. Az oldala alig tágult, mintha a tüdeje már nem bízott volna a levegőben. Alatta a kölykök gyengén rángatóztak, apró testük egy kétségbeesett meleg csomóba volt összenyomva. Kelvin mélyen lenyelt. Egész életében állatok körül volt, fiatalabb éveiben marhákat tartott, kerítéseket javított a szomszédoknak, amikor szűkös volt a pénz. Tudta a különbséget a félelem és az ellenállás, az agresszió és a védelem között. Ez a kutya nem próbált elrijeszteni, időt nyert. Tudom, mormolta. Látom, mit csinálsz. A kés puha, fémes suttogással csúszott ki a üvejéből, ami azonnal eltűnt a szélben. A pengét egy résbe ékelte a láncszemek közé, csavarva, emelve, acéllal és jéggel küzdve. A kezei égtek, majd zsibbadtak, majd újra égtek. Valahol felettük a turbinalapátok hosszú, bánatos nyögést engedtek ki. Egy hang, ami szinte elítélésnek tűnt. A lánc nem mozdult. Kelvin élesebben káromkodott és beállította a fogását. Közelebb hozta a zseblámpát, a fényt úgy szögeltette, hogy megfogja a zárót az oszlop mellett.
Régi, olcsó fém volt, korrodált, az élei lekerekedtek az évekig tartó kitettségtől. Aki odatette, nem tervezte, hogy visszatér. A felismerés valami csúnyát csavart a mellkasában. Félretette a kést, és a kabátjába nyúlt, az ujjai botladoztak, amíg meg nem fogta a kis csavarvágót, amit drótjavításokhoz tartott. Nem erre voltak valók, de ez volt minden, amilyen volt. Az egyik fogantyút a combjához támasztotta, a másikat mindkét kezével körbefogta, és a lánc legvastagabb részére szorította, amit elért. A kutya hirtelen harapott, egy villanás, fogak és egy törött hang, amit a torkából téptek ki. Kelvin azonnal megdermedt, szíve kalapált, de a harapás soha nem következett be. Az ereje hamarabb elfogyott, mint az elhatározása, és visszazuhant, az oldala lihegett. Sajnálom, mondta liegve. Tudom. Még erősebben nyomta. A vágó tiltakozott, fém sikított fém ellen, a rezgés felcsapódott a karjain. Egy pillanatig semmi sem történt. Aztán egy éles repedéssel, ami lövésnek hangzott a viharban, a lánc elengedte. A kutya erőszakosan megremegette, hogy a feszültség eltűnt, teste előre lendült, mielőtt a hóba rogyott volna. A törött láncdarab félrecsúszott, szinte azonnal félig eltemetve a fújó fehérségben. Kelvin nem ünnepelt. Elengedte a vágót, és gondolkodás nélkül felé nyúlt, a kezei a mellkasa és a csípője alá csúsztak. Könnyebb volt, mint kellett volna. A felismerés jobban ütötte, mint a hideg. Ez egy nagy kutya volt, kitartásra és munkára épült. De az ő karjaiban olyan volt, mint egy csomó vizes ruha. A csontok túl közel egymáshoz, az izom már régen elégett. Egy vékony hangot adott ki, félig fájdalom, félig zavarodottság, és gyengén megpróbálta visszatekerni a fejét a kölykök felé. Megvannak, mondta Kelvin gyorsan. Ígérem. Leengedte a kabátját, a hideg fizikai csapásként csapódott a hátára. Szétterítette a nehéz szövetet a földön, és egyenként felvette a kölyköket. Alig tiltakoztak, testük ernyet volt, a melegük gyorsan fogyott. A mellkasához az inge alá dugta őket, ösztönösen az alkarját rájuk nyomva, mintha az egyedül életben tudná tartani őket. Az anyakutya nézte őt, szeme üveges volt, lélegzete sekély. Kelvin a kabátját a nyaka köré tekert, amennyire csak tudta, beburkolta, majd újra felemelte, fogát összeszorítva a megerőltetés ellen. Beleomlott, a súlya kibillentette az egyensúlyából, de nem morgott, nem harapott. Bízott benne. Az a bizalom nehezebben telepedett Kelvinre, mint a vihar. A visszaút az úthoz brutális volt. A szél minden lépésért harcolt vele, a vállát tolta, a nyaka kitett bőrét karmolta. A lábai égtek, ahogy előre vonszolta magát, a kölykök szorosan a mellkasához préselve, halvány mozgásuk volt az egyetlen bizonyíték, hogy még élnek. A kutya feje a karja ellen lógott, lélegzete gyengén szellőzött a köztük lévő rétegeken keresztül. Kelvin többször is megbotlott, minden alkalommal félelem szúrt élesen és forrón. Nem magáért, hanem az életekért, amiket hordozott. A viharba hajolt, lépéseket számolt. A teheraut nem hagyom megfagyj. Kint a vihar könyörtelenül ostorozta a teherautót, mintha dühös lenne, amiért megtagadták tőle a követelését. Bent a kutya gyengén mozdult, halk hang szökött ki a torkán, miközben próbálta közelebb húzni kölykeit, még álmában is. Kelvin megszorította a kormányt és behajtott az útra, nem tudva, hogy az éjszaka legnehezebb része még vár rá. Éppen csak a tűzfény melegén túl, a motor melege még nem érte el a fülkét, mire Kelvin behajtott a szűk útra, amely a karbantartó kabinjához vezetett. A hó egyenetlen kitörésekben csapódott a szélvédőnek, az ablaktörlők alig bírták tartani a lépést, ritmusuk őrült és egyenetlen volt. A kinti világ semmi más nem volt, csak mozgás és fehér zaj, de a teherautó belsejében az idő lelassult, a hátsó ülésről jövő sekély légzés hangjára. Kelvin leállította a motort és gyorsan mozgott. A hideg berontott abban a pillanatban, amikor kinyitotta az ajtót, mélyebben csípve most, hogy a Jackie eltűnt. Nem habozott. Először az anyakutyát emelte fel, ügyetlenül ülelve, feje a karjára lógott. Elég tudatánál volt ahhoz, hogy érzékelje a mozgást, szemei remegve nyíltak ki, fókuszálatlanul, keresve. Halk hang szökött ki a torkán, amikor áthelyezte a súlyát. Tudom, mondta lihegve, már majdnem ott vagyunk.
A kabin ajtaja eleinte ellenállt neki, jégtől megduzzadva, majd éles vecsenéssel engedett. Meleg levegő ömlött kifelé, régi fa és olajszagát hozva. A kutyát a kályha melletti szőnyegre tette, szorosabban becsavarta a Jackibe, és azonnal a kölykökhöz fordult. Túl csendesek voltak. Ez a gondolat keményen és hidegen érte. Kelvin térdre ereszkedett és kinyitotta flanelingét, egyenként a kezébe simítva a kicsi testeket. A bőrük furcsa volt, hűvösebb a kelleténél, lankadt a kimerültségtől. Egyikük gyengén megmozdult, a mozdulat olyan halvány volt, hogy szinte nem is érzékelhető. Maradj velem, morogta Kelvin, bár fogalma sem volt, hogy hallják-e. Addig táplálta a tüzet, amíg a kályha izzott, majd egy régi faládát húzott ki a sarokból, törölközőkkel és egy gyapjú takaróval bélelve. Gondolkodás nélkül dolgozott, ahogy mindig is tette, amikor valami eltört a kezei alatt. A fókusz beszűkült, a félelmet félretolva a funkció javára. A kölyköket a hő közelébe helyezte, nem túl közel, ellenőrizve a bőrüket, gyengéden dörzsölve őket, hogy visszacsábítsák a meleget apró végtagjaikba. Mögötte az anyakutya mozdult. Kelvin megfordult, egy újabb morgásra, egy újabb fogvillanásra számítva. Ehelyett látta, hogy próbálja felemelni a fejét, szemei a ládára szegeződtek. Pánik villant meg ott, nyers és szűretlen. Próbált felkelni, és kudarcot vallott. Teste erősen remegette, hogy összeomlott alatta. Hé, mondta Kelvin visszalépve hozzá. Nyugalom. Mellé térdelt, egyik kezét könnyedén a vállán tartva, érezve a hőt vagy annak hiányát a bundáján keresztül. Most már nem harcolt vele, a saját testével harcolt. A légzése szakadozott, egyenetlen volt, minden belégzés tudatos erőfeszítés volt. Megvannak, mondta újra, ezúttal határozottabban. Itt vannak. Gyengéden vezette a fejét, hogy lássa a ládát. A kölyköket egymásra kuporodva feküdtek, apró oldalaik egyenetlen ritmusban emelkedtek és süllyedtek. A kutya halk, megtört hangot adott ki, valamilyen nyűszítés és a sóhaj között, és a feje visszaanyatlott a szőnyegre. Kelvin lassan kifújta a levegőt. A vihar a kabin falait döngette, de bent egy törékeny meleg zseb kezdett formát ölteni. Kelvin turkált a készletei között, leemelt egy doboz sűrített tejet, egy fecskendőt, ami évekkel ezelőtt maradt az állattenyésztésből. Óvatosan felmelegítette a tejet, a csuklóján tesztelve, ahogy emlékezett, felesége csinálta unokahugukkal, amikor kicsi volt. Ne szúrd el, morogta magának. Cseppenként etetett, türelmesen, módszeresen. Először semmi sem történt. Aztán egy apró száj gyengén dolgozott a fecskendő hegye körül, nyelve. Egy másik követte. A harmadik tovább tartott, teste lankadt a tenyerében, amíg végül irgalmasan reagált. Kelvin sarkára ült, izmai ordítottak, szíve dobogott. Mögötte az anyakutya nézte, szemei most tisztábbak voltak, minden mozdulatát követték. Amikor visszament hozzá, nem nézett el, tartotta a szemkontaktust. Valami nehéz és kereső dolog ment át köztük. Több vagy, mint amilyennek látszol, mondta csendesen. Óvatosan megtisztította a nyaka körüli nyers bőrt, a lánc sérülése rosszabb volt, mint gondolta. Egyszer megremegett, majd megállt, bízva benne, hogy befejezi, amit elkezdett. Egy takaróba csavarta, és mellé ült, háttal a kályhának. A hő lassan csontjaiba szivárgott. A percek órákká nyúltak. Kelvin nem aludt, nem tudott. Minden alkalommal, amikor az egyik kölyök megmozdult, vagy az anyakutya légzése megváltozott, ott volt. A keze lebegve, készen arra, hogy beavatkozzon. Kint a vihar üvöltött, de bent a kabinban valami stabilabb kezdett uralkodni. Felelősség. Ez már nem csak egy mentés volt, nem csak a düh hajtotta előre. Valahol a fagyott oszlop és a tűzzel megvilágított szoba között a határok elmosódtak. Ezek az életek már nem azok voltak, amikbe belebotlott. Az övéi voltak, hogy hordozza őket. Legalábbis ma estére. Ahogy a tűz egyenletes égéssé vált, és a kölykök végre mélyebb álomba merültek, Kelvin a falnak döntötte a fejét, szemei lecsukva. Kezei füst és fertőtlenítőszerszagúak voltak. Vállai fájtak. A mellkasa szorult egy olyan módon, amit a hideg önmagában nem magyarázhatott. Nem hagylak itt, mondta halkan a csendbe. Az anyakutya közelebb mozdult, teste a láda felé fordult.
a kölykei légzésének hangja felé. Szemei végre lecsukódtak, a kimerültség magával ragadta. De még mielőtt farka egyetlen halvány csapást mért volna a szőnyegre, Kelvin kinyitotta a szemét és nézte. A tűzfény bordáin villant át. Még nem vette észre a kis, félig eltemetett alakot a kabin ajtaja előtt. Egy hátizsák körvonalát a hóba nyomva, türelmesen várva, hogy a vihar elmúljon. A reggel nem jött el egyszerre. Vonakodva kúszott be, egy halvány szürke fény szűrődött át a fagyott ablakon. Mintha maga a nap sem volt biztos benne, hogy meg akarja nézni, mit művelt a vihar. Kelvin Brooks lassan kinyitotta a szemét. Nyaka merev volt, háta fájt a hosszú óráktól, amit függőlegesen a falnak támaszkodva töltött. Egy pillanatig nem emlékezett, hol van. Aztán meghallotta a légzést. Halk, egyenetlen, élő. Fölállt, ízületei tiltakoztak, és a tűzhely melletti szőtt szőnyeg felé nézett. Az anyakutya pontosan ott feküdt, ahol hagyta, oldalára kunkorodva, a takaró emelkedett és süllyedt minden sekély lélegzetvétellel. Szemei most nyitva voltak, nézték őt. Nem félénk, nem agresszív, csak éber, mintha egy olyan világ leltárát végezné, ami majdnem elillant. Túlélte, mondta Kelvin csendesen. A hangja durva, használatlan volt. Nem sokat beszélt az éjszaka folyamán. A szavak feleslegesnek tűntek, amikor minden figyelme arra összpontosult, hogy a szívek dobogjanak és a testek melegek maradjanak. Először a tüzet ellenőrizte, egy rönköt adott hozzá, hallgatta az ismerős pattogást, ahogy a lángok megragadták. Az égő fenyő illata betöltötte a kabint, megnyugtatva. Aztán a ládához fordult. A kölyköket még mindig ott voltak, egy ügyetlen kupacba gabajodva, apró testük szorosan egymáshoz nyomva. Egyikük kinyújtózott, gyenge, de szándékos mozdulattal, és egy halvány, lihegő pici hangot adott ki. Kelvin mellkasában valami lazult a hangra. Jó, morogta. Ez jó. Melléjük kuporodott, ellenőrizve a melegüket, újra megszámolva a lélegzeteket. Ezúttal nem pánikból, hanem megszokásból. Még mindig törékenyek voltak, ez nem változott, de már nem tűntek el. Itt voltak. Mögötte a kutya mozdult. Kelvin lassan kiegyenesedett, óvatosan, hogy ne ijesztse meg. Újra próbálta felemelni a fejét, kevesebb erőfeszítéssel, mint korábban. Szemei tőle a ládára, majd visszavillantak. A feszültség, amit korábban látott, éles, őrült, valami mássá tompult. Aggodalom talán, vagy számítás. Rendben vannak, mondta bólintva a kölykökre. Elvégezted a munkádat. A kutya fülei megremegtek a hangjára. Nem értette a szavakat, de megértette a hangnemet. Feje halkan visszahanyatlott a szőnyegre egy halk fújással, bár szemei soha nem hagyták el a ládát. Kelvin átment rajta és felvette a csizmáját. Nem tervezte, hogy ilyen hamar visszatér a viharba, de valami gyötörte az előző éjszaka óta. Az a lánc képe. Hogyan rögzítették olyan szándékosan az oszlophoz, nem hagyta el az elméjét. A szél valamelyest elcsendesedett, bár a hideg mélyebbre, nehezebben telepedett. Hó torlódott a kabin falai ellen, átformálva az ismerős tájat valami furcsa és tompa dologgá. Kelvin követte a saját nyomait vissza az útra, majd azon túl a közműoszlop felé, ahol találta őket. A lánc még mindig ott volt, most félig eltemetve, eltört végei csavarodva és sötétek a fehér ellen. Kelvin legugolt, letörölte a havat, újra tanulmányozta. Nappal rosszabbul nézett ki. Nem valaki munkája, aki pánikban improvizált, gondolta. Gondosan rögzítették. Elég szorosan, hogy tartson, elég alacsonyan, hogy a kutya ne gabajodjon magába tovább. Ez nem értelmes, morogta. Ezúttal alaposabban átvizsgálta a területet, szélesítve a keresést. Néhány méterrel arrébb, ahol a hó mélyebben torlódott egy földkiemelkedés ellen, valami sötét tört a felszínre. Kelvin odasétált, lehajolt, és kihúzta egy vászonpánt sarkát. Egy hátizsák. Régi, olcsó volt, szövete a hidegtől és a kopástól merev volt. Az egyik pántja el volt szakadva, ügyetlenül foltozva ducktape-pel. Kelvin felemelte, meglepődve milyen könnyű. Túl könnyű. Lassan felnyitotta, félig várva valamit kellemetlent. Nem volt benne sok. Egy pár zokni, elvékonyodva, egy üres műanyag palack, egy hajtogatott kartonlap, gyűrött és a használattól megpuhult. Nincs étel, nincs szerszám, semmi, amire egy embernek szüksége lenne egy ilyen vihar túléléséhez, mint ami éppen elmúlt. Kelvin ott állt egy hosszú pillanatig, a szél Jackie-ét tépkedte, gondolatai nyugtalanul forogtak.
A kabinban a kutya nézte, ahogy letette a hátizsákot az ajtó mellé. Teste kissé megfeszült. Amikor újra kinyitotta, felemelte a fejét, tekintete a kezére szegeződött. Kelvin észrevette, hogy a fülei előre dőltek, ahogy a légzése megváltozott. Ezt felismered, mondta halkan. Benyúlt és kivette a kartonlapot. Nem volt levél, csak egy darab, szélei simára kopva. Amikor megfordította, egyetlen szó volt a felületre karcolva, a betűk erősen és egyenetlenül benyomva. Egy név. Kelvin felolvasta. A reakció azonnali volt. A kutya feje felkapott, szemei tágra nyíltak, farka egyszer megcsapta a szőnyeget, mielőtt úgy tűnt, megfogta magát. Halk hang szökött ki a torkán, nem morgás, nem nyűszítés, hanem valami félúton. Próbált felkelni, majd visszaült, intenzitással nézve rá, ami miatt a szoba levegője hirtelen nehéznek tűnt. Kelvin gyomra összeszor. A kabin most másnak érződött, nem pontosan melegebbnek, hanem nehezebbnek, mintha a falak magukba szívták volna a vihart, és megtartották volna azt. A tűz halkan pattogott mögötte, stabilan és türelmesen. Miközben a nappali halvány csíkokban kúszott végig a padlón. A kutya figyelte a kája melletti helyéről, nem sokat mozdult reggel óta. Lassan tért vissza az ereje, úgy, ahogy a tél centiről centire engedte el a markát, soha nem egyszerre. A szemei követték Kelvin kezét, ahogy újra átkutatta a hátizsákot, ezúttal lassabban, megfontoltabban. Minden apró mozdulat számított. Először az oknikat emelte ki, nem voltak párban, az egyik sötétebb volt a másiknál, a sarkuk szinte átkopott. Félretette őket, majd felvette a műanyag palackot, megfordította, üres volt. Nem volt rajta pára, semmi jel, hogy nemrég használták volna. Álla megfeszült. Még vizet sem tartott magának, motyogta. A kutya fülei megrebbentek. Kelvin ismét kibontotta a kartondarabot, hüvelykujjával végig simítva a durva betűket. A nevet mélyen bekarcolták, olyan erősen nyomták meg, hogy felsértette a felületet. Nem valami, amit lazán írtak, hanem valami, amit akkor tettek, amikor már nem sok minden maradt, amihez kapaszkodni lehetett volna. Még egyszer kimondta a nevet hangosan. A kutya azonnal felemelte a fejét. A teste ezúttal nem feszült meg. Ehelyett, amennyire a takaró engedte, előrehajolt. Szemei rajta függtek, farka lassú, megfontolt csóválásba kezdett, ami ugyanolyan gyorsan meg is állt, ahogy elkezdődött. A hang, amit kiadott, halk és megtört volt. Valami sűrűségével volt tele, ami fájdalmasan csavarodott Kelvin mellkasában. Rendben, mondta csendesen. Hallak. Belenyúlt a hátizsákba, ujjai valami keményhez értek az alja közelében. Megállt, majd kihúzta. Egy telefon. Régi, karcos. A képernyő pókhálósan berepedezett, egy sarok letörve. Úgy nézett ki, mintha többször is elejtették volna. Kelvin a kezében forgatta, meglepődve, hogy nem tört össze teljesen. Megnyomta a bekapcsoló gombot. Semmi sem történt. Lemerült az akkumulátor, mondta, inkább magának, mint a kutyának. Letette az asztalra, és kávét öntött a kancsóból, amit a tűzön melegen tartott. Az illat betöltötte a kabint, éles és megnyugtató. Kelvin ivott egy kortyot, majd még egyet, próbálva megnyugtatni a növekvő nyugtalanságot, ami a gyomrában tekereg. Nem tudta abba hagyni a gondolatot a láncról. Arról, hogy éppen elég magasan volt ahhoz, hogy a kutya ne gabajodjon bele a lábaiba. Arról, hogy milyen szoros volt. Nem gondatlan, nem sietős. A hátizsákról, amit a közelben hagytak, de nem teljesen elhagyva, mintha a gazdája tervezte volna visszajönni. Tervezte. Kelvin tekintete az ajtó felé tévedt, a magas hó felé, ami az ajtónak torlódott. A vihar csendes utóhatása felé, ami többet vett el, mint amennyit hátrahagyott. A kutya ismét mozdult, látható erőfeszítéssel. Ült pozícióba tolta magát. Kelvin azonnal mellette termett, a keze lebegve, készen arra, hogy támogassa, ha meginog. Nem. Ott ült, büszkén és bizonytalanul. Szemei az asztalról az ajtóra, majd vissza rávándoroltak. Azt akarod, hogy megértsem, mondta Kelvin halkan. Nem nézett el. Lassan bólintott. Oké. Kihúzott egy kis töltőcsomagot a szerszámos ládájából, amit vészhelyzetben szerszámokhoz használt, és csatlakoztatta a telefonhoz. A képernyő először sötét maradt, majd egy hosszú pillanat után gyengén felvillant. Kelvin visszatartotta a lélegzetét.
Megjelent a záróképernyő, halvány és repett, az idő órákkal a valóság mögött volt lefagyva. Egy értesítési ikon halványan villant fel a tetején. Kelvin lenyelte. Van itt valami, mondta. A kutya halk hangot adott ki, teste előrehajolt a megerőltetés ellenére. Kelvin óvatosan feloldotta a telefont, attól tartva, hogy egy rossz mozdulat miatt újra lemerülhet. A kezdőképernyő lassan betöltődött, minden másodperc drótként feszült meg. Üzenetek, piszkozatok. Kelvin egy ujjával koppintott az ikonra, ami hirtelen túl nagynak, túl ügyetlennek tűnt. A képernyő megremegett, majd egyetlen, elküldetlen üzenethez nyílt meg. Nem olvasta el azonnal. Hosszú pillanatig ott ült, bámulva a szavakat, amelyek az üveg mögött vártak, tudatában a kutya ráégő tekintetének, tudatában a kölyköknek, akik halkan mocorogtak a ketrecükben mögötte, élve, mert valaki olyan döntéseket hozott, amelyeket Kelvin csak most kezdett megérteni. Nem csak elmentél, mondta csendesen a vád kifolyt a hangjából. Ugye? A tűz pattogott, kint a szél sziszegött a hóbuckákon, nem hozva válaszokat. Kelvin végül lefelé nézett és elkezdte olvasni. Az arca megváltozott, ahogy tette. A harag, amit a vihar óta magában hordozott, teljesen megtört, valami nehezebb, valami sokkal nehézkesebben hordozhatóvá vált. Mellkasa összeszorult, lélegzete elakadt, ahogy a darabok lassan és könyörtelenül a helyükre kerültek. Ó, suttogta. A kutya szorosan figyelte, farka mozdulatlan, szemei fényesek és váróak voltak, mintha tovább tartotta volna magában ezt a pillanatot, mint ő. Kelvin remegő kézzel letette a telefont az asztalra. Megdörzsölte az arcát, lassan húzva le az ujjait, érezve az igazság súlyát, ami minden oldalról ránehezedett. Kint az ég éppen annyira kitisztult, hogy átengedje a fényt. A kabinban Kelvin Brooke nagyon csendesen ült, rájönve, hogy a történet, amit magának mesélt, a kegyetlenségről és az elhagyásról hamarosan teljesen darabokra hullik. Kelvin elolvasta az üzenetet egyszer, majd újra, másodszor lassabban, mintha a szavak átrendeződnének valami kevésbé véglegessé, ha ad nekik elég teret. Nem tették. A piszkozat rövid volt, nevek, magyarázatok nélkül. Csak egy maroknyi merész sor, egyenetlenül gépelve, ahogy az ujjak mozognak, amikor az erő és az idő is fogy. Autó lerobbant, nagyon megsérültem, gyorsan jön a hó. Láncra vertem, hogy ne kövessen. Kérlek, mentsétek meg a kölyköket. Ennyi volt. Nincs aláírás, nincs kérés magáért, nincs harag, nincs félelem, amit a szavak már a csontjaikban hordoztak volna. Kelvin a repett képernyőre nézett, amíg a szemei égtek. Az első ösztöne az volt, hogy keressen többet, görgessen, keressen egy másik üzenetet, egy másik nyomot, ami lágyíthatná azt, amit olvasott. Nem volt semmi. A beérkezett üzenetek üresek voltak. A hívásnapló nem mutatott befejezett hívásokat, csak sikertelen kísérleteket, mindegyik ott végződött, ahol a jelnek meg kellett halnia. Óvatosan letette a telefont, mintha valami törékeny lenne, ami eltörhet, ha túl durván bánnak vele. A szoba túloldalán a kutya figyelte. Nem nyuszített, nem mozdult. A teste mozdulatlan volt, a feje kissé ferdén, szemei arcára szegeződtek, csendes intenzitással, ami a mellkasát fájdalmassá tette. Várta ezt, nem az üzenetet, hanem azt, hogy megértse. Maradtál, mondta Kelvin halkan, a hangja megtört a szavakon. Maradtál, mert megmondta neked. A kutya fülei előre rebbentek. A farka egy apró, tétova csóválást végzett. Kelvin hátrébb tolta az asztaltól és felállt. Egyszer, majd kétszer végig sétált a kabin hosszában. A padló nyikorgott a csizmája alatt. Minden lépés nehéznek tűnt most, azt a felismeréstől súlyosodva, hogy mennyire tévedett. A láncképe, ahogy elhelyezték, az a gondoskodás, hogy ne sérüljön meg jobban, mint szükséges, élesen és tagadhatatlanul felbukkant az elméjében. Nem kegyetlenség volt. Irányítás volt, igen, de a kétségbe esett fajta. Az a fajta, ami abból fakad, hogy tudod, nincs erőd mindent magaddal vinni, és választanod kell, mi maradhat meg nélküled. Kelvin az ablakhoz állt, és kinézett a hóval borított földre, ami a kabintól messzire terült el. Valahol ott egy férfi belesétált a viharba. Egyedül, sérülten, kimerülten. Arra a reményre alapozva, hogy ha otthagyja a kutyáját, az életben maradhat. És igaza volt. Kelvin becsukta a szemét.
Azt hittem, elhagytak, mondta, nem biztos benne, hogy kinek bocsánatot kér. Annyira biztos voltam. A kutya mozdult, magát egy kicsit közelebb húzva a ketrechez, ahol a kölykei aludtak. Megbögdöste a takaró szélét, egyesével ellenőrizte őket, majd visszafeküdt. A mozdulatai lassúak, óvatosak voltak, de megfontoltak. Ezt már csinálta, számolt, ellenőrzött, várt. Várakozás. Ez volt az a rész, amit Kelvin nem tudott elfelejteni. Elképzelte a férfit, fiatalnak gondolta, bár nem tudta miért, botladozva a fehérben, újra és újra visszanézve, erőltetve magára, hogy ne forduljon vissza. Elképzelte a döntés súlyát, ami minden lépéssel ránehezedett. Hagyja a kutyát, vagy hagyja, hogy mindannyian együtt halljanak meg. Kelvin a falra lapította a kezét, stabilizálva magát. Megítéltelek volna ezért, mondta csendesen. Már megtettem. A tűz mögötte pattant, szikrákat küldve a kéménybe. A kölykök álmukban mocorogtak, egyikük halk hangot adott ki, meleg és élő. A hang, mint egy ütés, landolt Kelvin mellkasában. Meg sem kért, hogy mentsék meg, suttogta Kelvin, a hangja alig volt hallható. Soha. Visszament az asztalhoz, és újra felvette a telefont, harmadszor is elolvasva az üzenetet. Minden szó nehezebbnek tűnt most, a rákövetkező csend rétegezve. Látta a férfi prioritásait, meztelenül azokban a sorokban. Kutya először, kölyök másodszor, ő maga meg sem említve. Kelvin leült a székbe, és ott ült, kezével a haszontalan eszközt fogva, érezve, ahogy valami régi és fájdalmas megmozdult benne. Éveket töltött azzal, hogy távol tartotta magát mindentől, ami ilyenfajta választás követelhetett volna. Évekig hitt abban, hogy a távolság biztonságosabb, mint az odaadás. A szoba túloldalán a kutya végre hangot adott. Halk volt, mély, nem nyűszítés, hanem hívás. Felemelte a fejét, és az ajtó felé nézett. Fülei felmeredtek, teste megfeszült, olyan módon, amit Kelvin most már ismert. Nem félelem volt, várakozás volt. Nem fog visszajönni, mondta Kelvin gyengéden. A kutya nem reagált, csak tovább nézett, mintha a szavak még nem vonatkoznának a valóságára. Kelvin keményen lenyárt. Megpróbálta, tette hozzá. Igazán megpróbálta. A kutya ekkor visszafordította a tekintetét rá, valami olvashatatlan suhant át köztük. Hosszú pillanatig egyikük sem mozdult. Az igazság a levegőben függött, nehéz és abszolút. Kelvin előrehajolt, könyöke a térdén, és végül a fejét a kezébe ejtette. Sajnálom, mondta újra, ezúttal harag nélkül, ítélkezés nélkül, csak szomorúsággal. Nagyon sajnálom. Mögötte a kölykök tovább aludtak, tudatlanul arról a költségről, amit az ő lélegzetükért, melegükért, apró dobogó szívükért fizettek. Kint a hó vékony, csendes csíkokban kezdett olvadni a halvány délutáni nap alatt. A kabinban Kelvin Brooke ült, egy másik ember áldozatának súlya telepedett a csontjaiba, tudva, hogy megértése nem tette könnyebbé a hordozást, de lehetetlenné tette, hogy elfordítsa a tekintetét. Kelvin nem ment ki azonnal. Az üzenet még mindig halványon világított a telefonrepet képernyőjén, mintha nem akarná, hogy elutasítsák. Letette fejjel lefelé az asztalra, de a szavak vele maradtak, fejében ismétlődtek, csendes kitartással, ami nem hagyott helyet a figyelemelterelésnek. A kabin kisebbnek tűnt most, a falak közelebb, nehéz egy olyan jelenléttel, ami korábban nem volt ott. Valaki más vége érkezett ide. Lassan felkelt és az ajtóhoz ment, óvatosan felvette a Jackie. Nem volt drámai, nem volt egyértelmű határvonal, hogy hol állt a férfi és hol esett el. Csak egy test, ami egy sziklafalnak támaszkodott. Egyik karja alatta, a másik előre nyújtva, mintha valami után nyújt volna, ami épp csak elérhetetlen volt. Kelvin néhány méterrel távolabb állt meg. A férfi fiatalabb volt, mint képzelte, talán a 30-as éveiben járt. Vékony volt a Jackie-je, nem erre az időjárásra való. Az egyik csizmája félig lejött, a fűzője laza volt, a lábujjai ki voltak téve a hidegnek. Az arca kissé az ég felé fordult, szemei csukva, arckifejezése furcsán nyugodt volt. Kelvin gugolt, szokásból ellenőrizte, bár már tudta. A bőre hideg volt, merev, nem lélegzett. Itt vagyok,
mondta Kelvin halkan, bár már túl késő volt a szavaknak, hogy számítsanak. Ekkor vette észre a vért, sötét volt a hóban a férfi lába mellett, átáztatta a nadrágja anyagát. Egy súlyos sérülés, talán a balesetből, talán az esésből, elegendő volt ahhoz, hogy lelassítsa. Elegendő volt ahhoz, hogy minden lépés nehezebbé tegyen az előzőnél. Kelvin visszacsúszott a sarkára. A szél suttogott a szurdokon keresztül, most gyengéden, szinte tiszteletteljesen. Nem volt itt pánikjele, nem voltak kaparásnyomok a hóban, nem volt bizonyíték arra, hogy egy férfi küzdött a végével. Csak az egyszerű tény, hogy valaki gyalogolt, amíg már nem tudott tovább gyalogolni. Kelvin lehúnyta a szemét. Pontosan azt tette, amit mondott, motyogta, megpróbálta. A visszaút a kunyhóhoz hosszabbnak tűnt. A kutya várt, amikor kinyitotta az ajtót. Amikor meglátta, nehezen állt fel, figyelmen kívül hagyva a teste tiltakozását, a farka bizonytalanul emelkedett. A szemei az arcát kutatták, majd átvillantak rajta az ajtón túli üres tér felé. Kelvin egyszer megrázta a fejét. Nem, mondta halkan. A kutya megdermedt, a fülei kissé lelógattak. Hosszú pillanatig ott állt, mintha mérlegelné az egyetlen szó jelentését, majd lassan visszaereszkedett. Nem nyűszített, nem sírt. Egyszerűen csak a feje felé fordította az ajtót, és nézte. Még most is várt. Kelvin leült a padlóra mellé. Nem azért hagyott el, mert nem törődött veled, mondta. A hangja egyenletes volt a mellkasában szoruló szorítás ellenére. Azért hagyott el, mert annyira szeretett, hogy hitt abban, hogy nélküle is túlélheted. A kutya az oldalához dőlt. A súlya bizonytalan volt, tesztelte Kelvint. Mozdulatlan maradt, hagyta, hogy ő válassza meg a kapcsolatot. Amikor végre teljesen ráfeküdt, a feje a térdére pihent, a kezét a hátára tette, és otthagyta. A kölykök megmozdultak, érezve a változást a szobában. Az egyik halk hangot adott ki, álmosan és melegen. A kutya röviden felemelte a fejét, hogy ellenőrizze őket, majd újra ellazult, a teste Kelvinhez préselődött. Kint az ég tovább tisztult, a napfény halvány sávokban tört át. A vihar véget ért. A táj változatlannak tűnt, még érintetlennek is, mintha semmi sem történt volna. De Kelvin jobban tudta. Oda nyúlt a telefonért az asztalon, felé fordította, és utoljára elolvasta az üzenetet. Aztán letette és felállt. Nem fogom hagyni, hogy eltűnj, mondta halkan, nem a kutyának, hanem a férfinak, akinek a lábnyomai a szurdokban végződtek. Nem így. Ekkor kezdett tervezni, nem hangosan, nem nagyszabású gesztusokkal, hanem annak a csendes elhatározásával, aki túl későn értette meg egy másik ember végső döntésének súlyát. Kelvin 3 napot várt, mire megérkezett a megyei teherautó. Először az utat kellett megtisztítani, a hótorlaszokat vissza kellett vágni valami járhatóvá. Addig is a világ a kunyhóra, a tűzre szűkült, és az élet lassú ritmusára, amely újra megtalálta a lábát. A kölykök óránként erősebbek lettek, mozgásuk már nem volt bizonytalan, hanem nyugtalan. Éhes volt, ami a túlélésről szólt, nem a kétségbeesésről. Kelvin csendes áhítattal nézte őket, tudva, hogy minden kis lélegzetük kölcsönidő volt, amit valaki más döntése tett állandóvá. A kutya már nem csak a kutya volt az elméjében, közel maradt. Követte őt szobáról szobára, még mindig óvatos volt a mozgásával, még mindig energiát takarított meg, de mindig jelen volt. Amikor kiment fát hasogatni, az ajtóból nézte. Amikor az asztalnál ült, a lábaihoz feküdt, a feje a széklábához támaszkodott. Könnyen aludt, a legkisebb zajra felébredt, a füle az ajtó felé fordult, mintha lépteket várna, amelyek soha nem jönnek el. Amikor végre megérkezett a teherautó, a motorja túl hangosan visszhangzott a csendes tájon. Kelvin a végezetesség súlyát érezte a mellkasában. 2 férfi szállt ki, kalapjukat mélyen leúzták, csizmájuk ropogott a tömör hóban. Nem sokat mondtak, nem is kellett. Kelvin elvezette őket a szurdokhoz, hátrébb állt, amíg elvégezték a munkájukat, egyszerű, egyenletes szavakkal válaszolt a kérdésekre. Viharban találták, sérülten, nem volt erőszakra utaló jel. Balesetnek fogják hívni. Kelvin jobban tudta, de nem vitatkozott. Vissza a kunyhóba, miután a teherautó eltűnt az úton a csendes terhével, Kelvin sokáig állt az ajtóban, bámulva az üres fehéret a fák mögött.
A kutya mellette állt, a teste szorosan hozzápréselődött, a tekintete ugyanarra a helyre szegeződött. Elment, mondta Kelvin halkan. Nem válaszolt, csak ott állt, lélegzett, élve. A következő hetek kis tudatos cselekvések sorozatában teltek el. Kelvin hívásokat intézett egy helyi állatorvoshoz, egy mentőcsoporthoz, amelyről csak említés szintjén hallott, olyan emberekhez, akik többet tudtak, mint ő, arról, hogy hol találhatnak stabil talajt a törékeny életek. Nem siette el. A megfelelő otthonokat akarta, nem csak az elérhetőeket. Amikor eljött az idő, a kunyhó ismeretlen hangokkal telt meg. A kölyköket egymás után vitték ki, takaróba csavarva, kis testük energiával és zavarodottsággal mocorgott. Kelvin gondosan figyelte minden átadást, memorizálta az arcokat, hallgatta az ígéreteket, amelyeket halkan, de meggyőződéssel mondtak. Elmondta a történetet, amikor megkérdezték, bár részeit magának tartotta meg. Az üzenetet, a lábnyomokat, ahogy a vihar elnyelt egy férfit. A kutya is nézte, nem pánikolt, nem harcolt. Minden kölyköt a szemével követette, hogy elmentek. A teste mozdulatlan, az arcvonásai olvashatatlanok voltak. Amikor az utolsó is eltűnt, a kunyhó hirtelen nagyobbnak, üresebbnek tűnt. Kelvin mellette térdelt le. Jól lesznek, mondta. Meleg helyük lesz, emberek, akik gondoskodnak róluk. Hozzád dőlt, a súlya egyenletes, szilárd volt. Ezt követően az élet valami csendesebbé vált. A kutya lassan gyógyult. A nyaka körüli szőr foltokban nőtt vissza, halványsebb hely maradt ott, ahol a lánc volt. Kelvin minden reggel fésülte a bundáját, a mozdulatai gyengédek, szinte tiszteletteljesek voltak. Zokszó nélkül elfogadta, mozdulatlanul állt, mintha megértette volna, hogy ez is a maradás része. Délután együtt sétáltak, eleinte rövideket, majd hosszabbakat, ahogy az ereje visszatért. Most már óvatos magabiztossággal mozgott, éber, de félelem nélküli, mindig tartotta őt a látóterében. Néha megállt és visszanézett a kunyhóra, majd a mögötte lévő nyílt tájra, mintha olyan távolságot mérne, amit Kelvin nem látott. Egy este, ahogy a nap alacsonyan lenyugodott és a havat puha arannyal festette, Kelvin a tornác lépcsőin ült, egy csésze kávé hűlt a kezében. A kutya mellette feküdt, a feje az oldalához támaszkodott. A szél a turbinák halk zümmögését hozta, egyenletes és közömbös. Nem tudom, mi volt a neved, mondta Kelvin halkan. Igazán nem. A kutya fülei megmozdultak. De tudom, mit voltál hajlandó adni, folytatta. És ezt nem fogom elfelejteni. Ekkor felemelte a fejét és ránézett. A szemei tiszták, nyugodtak voltak. Egy pillanat múlva visszatette az állát a lábához, egy kis tudatos döntés. Kelvin a tájra nézett. Annak óriási mérete nyomasztotta. Ezúttal nem magányként, hanem térként. Tér az emlékezésre. Tér arra, hogy tovább vigye, amit elhagytak. A vihar egy életet vett el, és 4 kímélt meg. Ami maradt, nem volt pontosan kiegyensúlyozott, de elég közel ahhoz, hogy tovább lehessen menni. A tél lassan engedett a markából, ahogy mindig is tette, vonakodva, gyanakodva a változásra. A hó foltokká vékonyodott, majd teljesen visszahúzódott a déli lejtőkről, sötét földet és törékeny füvet hagyva maguk mögött, amelyet hónapok hideg alapított el. Kelvin nem a naptár szerint vette észre a változást, hanem a kutya léptei szerint. Most már messzebbre sétált. Eleinte a kimeneteleik óvatos körök voltak a kunyhó körül, a léptei mértékletesek voltak, a feje minden zajra elfordult. De ahogy a napok nyúltak, és a fény tovább maradt az égen, a léptei biztosabbá váltak. Kelvin előtt kezdett el haladni az ösvényeken, időnként megállt, hogy visszanézzen, ellenőrizve, hogy még mindig ott van-e. Mindig várt, mindig számolt. Kelvin hagyta, hogy vezessen. Csendes ritmusba rendeződtek, reggeli etetések, délutáni séták, esték a tűz mellett. A kunyhó már nem tűnt ideiglenes menedéknek. Valami közelebbivé vált egy megosztott térhez, amelyet 2 jelenlét alakított, nem egy. Kelvin azon kapta magát, hogy reggelente hosszabb ideig hagyta nyitva az ajtót, friss levegőt engedve át a szobákon, mintha a helynek lélegeznie kellett volna, most, hogy már nem tartott titkokat. A kutya az ajtó közelében aludt. Nem préselődött hozzá, nem őrizte, csak elég közel, hogy hallja, mi jön kívülről. Kelvin az első éjszakán vette észre, hogy azt a helyet választotta a kája melletti szőnyeg helyett. Nem mondott semmit. Egyes szokásokat nem volt szabad kijavítani.
Délután elaladtak a közműoszlop mellett a sétájukon, annál a helyen, ahol minden kezdődött. A lánc eltűnt, a megye távolította el, amikor megtisztították a területet. De Kelvin még mindig lassította, hogy megközelítették. A kutya is lassított. Megállt, sokáig mozdulatlanul állt, majd a fejét a mögötte lévő nyírt táj felé fordította. Kelvin várt, nem húzott előre, nem ellenkezett. Egy pillanat múlva kilélegzett, egy hosszú, egyenletes lélegzetet, és tovább lépett. Kelvin követte, érezve, hogy valami engedélyhez hasonló, csendesen telepedett közéjük. Azon az éjszakán újra felkapott a szél, zörgette az ablakokat, bár ezúttal nem hozott havat. Kelvin az asztalnál ült, papírokat rendezett, amikor a kutya hirtelen felállt és az ajtóhoz ment. Ott állt, fülei előre fordultak, figyelmesen hallgatott. Kelvin megdermedt. Egy emlék tört fel, várakozás, figyelés, visszatérés várása, ami soha nem jött el. Csak a szél az, mondta gyengéden. Nem mozdult azonnal. Aztán lassan visszafordult, átkelt a szobán, és inkább a kályha mellé telepedett. Kelvin kiengedett egy lélegzetet, amelyről nem is tudta, hogy visszatartotta. 7-ből hónapok lettek. A kutya bundája kiteljesedett, fényes és sűrű lett, a nyakán lévő sebhely eltűnt az új növekedés alatt. Kelvin megtanulta a mintáit, hogyan köröz kétszer, mielőtt lefekszik, hogyan kerüli el a kert távoli sarkát, ahol a leghosszabbak az árnyékok, hogyan dől az oldalára, amikor valami megijeszti, ahelyett, hogy elrohan. Ő választotta őt. Ez a megértés. Egy C. Egy este, ahogy a nap alá bukott és borostyánfénnyel festette a tájat, Kelvin lehajolt és megvakarta a füle mögött. Oda bújt a kezéhez, szemei egy pillanatra becsukódtak, majd újra kinyíltak, ébren, de nyugodtan. Ott ültek együtt, a turbinák zúgása átsodródott a síkságon, a világ ment tovább körülöttük. 2 túlélő. Nem érintetlenül, nem változatlanul, de még mindig itt. Az évszak utolsó hava csendesen érkezett. Kelvin egyik reggel vette észre, amikor a kutya nem volt hajlandó elhagyni a tornácot. Tökéletesen mozdulatlanul állt, miközben halvány pelyhek hullottak alá egy kopott acélszínű égboltról. Felemelte az orrát, belélegezte, szemei követték a lassú, türelmes esést. Nem volt vihar, semmi ahhoz fogható, ami mindent megváltoztatott, de elég volt ahhoz, hogy a múltat olyan módon hozza vissza, ahogyan a szavak soha nem tudták volna. Kelvin csatlakozott hozzá, szorosabbra húzva a jackiét. Nem fog sokáig tartani, mondta halkan. A tavasz már győzött. A kutya ránézett, majd vissza a hóra, mintha anélkül ismerte volna el az igazságot, hogy megerősítésre lett volna szüksége. Amikor végül lelépett a tornácról, mancsai sekély nyomokat hagytak, amelyek szinte azonnal eltűntek, amint megjelentek. Aznap tovább sétáltak, mint általában. A fagy felengedésével a föld megnyílt, utakat fedve fel, amelyeken Kelvin évek óta nem járt. Követte a kutyát, ahogy vezette a síkságon. Mozdulatai egyenletesek, sietség nélküliek, magabiztosak voltak olyan módon, ahogyan az előtt nem. Egyszer megállt egy alacsony domb tetején, és lenézett a völgyre. Fülei felmeredtek, teste magas és mozdulatlan volt. Kelvin mellette állt meg. Onnan a turbinák távoli sziluettek voltak, lapátjaik lassan forogtak az ég ellen. A szurdok, ahová a férfi esett, rejtve volt a szem elől, elnyelve a terep és az idő. Kelvin már nem érzett vonzalmat iránta. Az emlék nem halványult el, de már nem követelte a jelenlétét. Néhány veszteség megmarad, mások megtanulnak pihenni. A kutya a figyelmeztetés nélkül leült, válla Kelvin lábához ért. Lekönyökölt rá, és első alkalommal vette észre a szürkét, amely kezdett átszövődni a szőrek között az orra körül. Megrémítette. Nem azért, mert nem számított rá, hanem mert emlékeztette arra, milyen csendesen telik az idő, amikor nem figyelsz. Öregszel, mondta. A kutya felnézett rá, nem törődve. Visszatértek a kunyhóhoz, ahogy az alkonyat leszállt, és a fény lágy és megbocsátó volt. Kelvin meggyújtotta a tűzhelyet, megtöltötte a táját, majd a saját tányérját. Csendben étkeztek. Olyan csendben, ami nem sürgette a beszélgetést. Utána az ablak melletti székében ült, míg a kutya a szőnyegen nyújtózott, a légzése lassú és egyenletes volt. Kelvin a telefonhoz nyúlt. Hónapok óta nem töltötte. Az akkumulátor már régen feladta, a képernyő sötét és mozdulatlan volt. A kezében forgatta,
végig simította a repedéseket, emlékezve a szavak súlyára, amelyeket hordozott. Kérlek, mentsd meg. Felállt és odasétált az asztal feletti kis polchoz, ahol néhány személyes tárgy pihánt. Régi fényképek, egy hajtogatott levél a feleségétől, a kartondarab, amelyre a kutya neve volt belevésve. Óvatosan odatette a telefont, nem bizonyítékként, nem erekjeként, hanem jelzőként. Emlékeztető, egy viharban tett ígéretre, amelyet idegenek tartottak be. A kutya figyelte, szemei követték a mozgást. Nem fogom elfelejteni, mondta Kelvin halkan. Nem csóválta a farkát, nem mozdult. Egyszerűen visszatette a fejét, elégedetten. Azon az éjszakán a szél visszatért, ezúttal gyengéd volt, ismerős kezekkel rázta az ablakokat. Kelvin az ágyban feküdt, hallgatta, a kutya aludt a padlón mellette. A hang már nem hordozott félelmet, csak időjárás volt. Csak a világ, ami mindig is csinálta. Hajnal előtt a koraórákban Kelvin arra ébredt, hogy a kutya mozdul. Felült, éber volt, a szíve szokásból felgyorsult. Az ajtó közelében állt, testtartása nyugodt, tekintete stabil volt. Egy pillanatig Kelvin azon gondolkodott, hogy ez az, hogy hallgat-e valamire, amit ő nem hall, valami visszhangra a léptekből, amelyek végre visszatérnek. Aztán megfordult és visszajött hozzá. A fejét az ágy oldalára tette, súlya meleg és valóságos volt, tagadhatatlan. Kelvin lehajolt, a keze megtalálta a nyaka ismerős ívét, a szőr alatti finom heggerincét. A tenyerét ott tartotta, érezve a légzését. Itt vagyok, mondta. Maradt. A reggel tiszta és fényes volt. Az utolsó hó elolvadt, nedvesen és sötéten hagyva a földet, készen arra, ami következik. Kelvin kávét főzött, és szélesre tárta az ajtót, hagyva, hogy a levegő szabadon áramoljon a kunyhóban. A kutya kisétált, megnyújtózott, majd visszanézett rá. Mosolygott. Rendben, mondta. Induljunk. Együtt sétáltak ki a nyílt tájba. Ezúttal nem üldözte őket vihar, nem sürgetett semmi a lépéseiket. Csak két élet haladt előre, amelyet az határozott meg, amit túléltek, és amit magukkal akartak vinni. Néhány ember csendben hagyta el a világot, tanúk nélkül, emlékbevésett nevek nélkül. De néha, ha figyeltél, láthattad a bizonyítékot, hogy itt voltak. Azokban az életekben, amelyek miattuk mentek tovább. Azokban a kötelékekben, amelyek az általuk hagyott űrben alakultak ki. Kelvin Brooks megtanulta, hogy a szeretet nem mindig érkezik magyarázatokkal. Néha felelősségként érkezett, amely egyik kézből a másikba került. Havon is csenden átvitték és megtartották. Nem hangosan, nem tökéletesen, de hűségesen. A kutya mellette sétált, stabilan és biztosan. És ez, Kelvin tudta, elég volt. Mielőtt távoznál, szeretnék hallani felőled. Ha megtaláltad volna azt a kutyát a viharban, mit gondolnál először? És miután megismerted az igazságot, megváltoztatná-e az emberekhez való hozzáállásodat? Írd meg gondolataidat a hozzászólásokban. Olvasom őket, és sokan mások is. Ha ez a történet megmarad benned, kérlek kedveld, és fontold meg a feliratkozást. Sok több ilyen igaz történet, csendes, emberi és emlékezetre méltó vár rád itt. Köszönöm, hogy velem tartottatok a film végéig. Őszintén hálás vagyok minden egyes pillanatért, amit itt töltöttetek velem. Jelenleg úton vagyunk az első nagy célunk felé, az 1000 feliratkozóhoz. Ha a történeteim akár csak egy kicsit is megérintették a szíveteket, kérlek támogassatok azzal, hogy a feliratkozás gombra kattintotok. Minden egyes feliratkozás hatalmas motivációt jelent számomra, hogy folytassam az írást, és még értékesebb történeteket hozzak el nektek. Találkozunk a következő videóban.